Teremtsünk együtt csodás karácsonyt. Advent 6. napja van, és a tegnapi játék után többen visszajelezték, hogy nagyon nehezükre esett kérni azt, hogy csak nekik legyen jó a karácsony. Többen írtátok, hogy nem tudtatok elvonatkoztatni attól, hogy a szeretteitek hogyan érzik magukat karácsonykor. Kérlek, hogy vedd észre emögött a gondolatot, miszerint ha azt választod, amit szeretnél, az másoknak nem lesz jó. De vajon igaz ez? Vagy talán hozzájárulhatsz a saját örömöddel ahhoz, hogy a szeretteid gyönyörködjenek az örömödben és veled örüljenek? Mi lenne, ha mernéd kérni és választani a saját örömödet, tudva azt, hogy a szeretteid is fürdőzhetnek benne? Holnap folytatjuk.